Sziasztok! Ebben a videóban egy egyszerűen elkészíthető, mutatós teasüteményt készítünk, ami akár gasztró ajándékként vagy fenyődíszként is remekül megállja a helyét, ez pedig az üvegablakos linzer. Tartsatok most is velünk! A hozzávalókat 3-2-1 arányban használjuk, azaz fog kelleni hozzá 30 dg liszt, 20 dg margarin és 10 dg porcukor, ezen kívül egy pici só, egy citromnak a reszelt héja és egy tojás sárgája. Sziasztok! Hozzá is látok a linzertészta elkészítéséhez. Ehhez először a hűtőből kivett margarint lereszelem, lehet vágni is apró kockára, a lényeg, hogy minél gyorsabban, minél kisebb darabokba kerüljön bele a tésztába. A linzertészta margarinnal vagy vajjal készül. Én előnyben szoktam részesíteni a vajat, de az utóbbi időben előfordult, hogy a vajjal nem olyan linzertésztát kaptam, mint amilyet szerettem volna, úgyhogy most inkább margarint használok. A margarint alaposan elmorzsolom a lisztben, ez néhány perc alatt meg is van. Ekkor még semmiképpen ne kezdjük el gyúrni, úgy ahogy mutattam a kezemmel. Egyelőre az a cél, hogy egy morzsás állagot kapjunk. Mutatom is. Akinek van késes aprítója, beletelti ezt a liszt, margarin vagy vaj keveréket, de igazából kézzel is nagyon gyorsan meg vagyunk vele. Tehát együtt van a 3 rész 30 deka liszt, 2 rész 20 deka margarin, és most teszem bele az 1 rész 10 dekagramm porcukrot, és ezt is belekeverem. Annak ellenére, hogy édes tészta, kap egy picike sót is. A citrom reszelt héja finom illattal, aromával fogja gazdagítani a linzerünket. Még egy utolsó gyors összekeverés, és huppanhat is a tojás sárgája. Kicsit eldolgozom benne a sárgáját, és most következik a gyúrás. Ez a magas margarin tartalmú liszt, ami először morzsának tűnik, hamar össze fog állni egy gombóccá. Ahogy nagyjából összeállt, a linzertésztát kiveszem egy lisztezett deszkára, és ott végzem el az utolsó simításokat. Én szívesen csinálnám még ezt tovább, de a linzertészta nem szereti, ha túl van dolgozva, és én sem szeretném, hogy a kezemtől nagyon felmelegedjen a tészta, mert akkor ragacsos lesz. Folpakba csomagolom, és minimum 1 órára bekerül a hűtőbe. Ha letelt az idő, a tésztát kettévágom, egyelőre csak a felével fogok dolgozni. A deszkát és egy picit a tészta tetejét is meglisztezem, hogy ne tapadjon. A linzertésztát körülbelül 3 mm vastagságúra nyújtom. Lehet érezni, ha a sodrófa egy picit elkezdene tapadni, ilyenkor szórjuk meg egy kis liszttel a tetejét. A sütiformákat is lisztezem egy kicsit, hogy kinyomáskor ne ragadjon bele a tészta. A forma kis testvérével lyukat csinálunk a linzer közepébe.
Ha elkészültünk a formázással, felsorakoztatjuk őket egy sütőpapírral bélelt tepsire. Ha esetleg felakasztható sütidíszt szeretnénk készíteni, akkor egy hurkapálcával ejtsünk lyukat a tésztán. Péter nagyon várja már, hogy feladatot kapjon, a pontot az íre, azaz a linzerre, ő teszi fel. Bizonyám, mégpedig kemény cukorral. Ugyanis az üvegablakos hatást úgy érjük el, hogy a linzerek belsejébe különböző színű cukorkákat helyezünk. Így tesszük be a 180 fokosra előmelegített sütőbe alsó-felső sütésre. 10 perc elég ahhoz, hogy a cukor is megolvadjon, és a linzer is megsüljön. Nem szabad túlsütni a linzert, ugyanúgy, ahogyan a mézes kalácsot sem, és ezt azért említem, mert ez a módszer mézes kaláccsal is kipróbálható. Legalább 4-5 percet kell várnunk ahhoz, hogy a cukor már ne legyen forró, ne ragadjon. Utána könnyedén levehető a sütőpapírról. Kész is van az első adag üvegablakos linzerünk. A második adag tészta eddig a hűtőben pihent, jöhet a következő forduló. A formázás után megmaradt széleket nyugodtan gyúrjuk össze, az újra kinyújtható, úgyhogy nem lesz maradék. Az utolsó adag sütésünkből hagyományos linzer készül. Kihűlés után megkenjük lekvárral, majd a teli és lyukas linzereket összeillesztjük. Itt láthatók ezek a csillogó csodalinzerek. Tárolásukat mindenképp száraz, hűvös helyen ajánljuk, mert a melegben a cukor ragacsossá válik. Ha tetszett a videónk, ne felejtsétek el megnyomni a like gombot, és ha van kedvetek, iratkozzatok fel a csatornánkra is. És ne feledjétek, ketten főzni jó! Sziasztok!